Sziasztok, én Betix vagyok, és ez itt a Survivor sorozat második része. Igen. És így megmondom, az első rész elején gyűjtöttem nyersanyagot. Igen. Van nálam 52 fa, 8 szén, és jó sok facsemet. Összesen csak 4. Sajnos. Mert egy csomó fát kivágtam, most megyünk újra ültetni. Boci. Már nagyon kín az a nadrág, mert így hülyén nézek, hogy nincs rajta nadrág. Vagy most így rajtam van, csak az kínált nincs. Vagy a félreértés történne. Volt olyan. Úgy benn volt az öcsém. Majd lesz olyan videó is, amikor mappokat fogok kijátszani. Letöltök mappot, azt kijátszom. De nem annyira parkorosat. Vagy lehet, hogy a saját mappomat fogom kijátszani. Ami nem annyira parkoros. Mert utána parkorozni, nem is tudok. Szóval... Hát igen, most lesz ez a részben lesz minden. Csak pont az, amit... Ezért... Nem tudom. De én most elmegyek földet, igen, földet vágni. A földet gyűjteni. Ugye be kéne már fedni azt a lyukat, ami az első rész óta ott van. Creeper robbantásnak a nyoma. Én nincsen hang a játékon. Jókkal vettem észre. Na, remélem ennyi elég lesz. Fokozaton vagyok. Easy. Gyorsan lemegy a kajám sajnos. Hogy tudtam, hogy mellé ugrok. A cukornál azért majd elmegyünk. A első meg a második rész között most. Én megfeszem fel a kettőt. Megírtam a matek leckét. Mikor mesélek. Szerkesz 3 szöget. Olyat kaptam, ami lehetetlen. Vagy meg lehet csinálni, csak én nem fogom. Olyat kaptam, hogy 64 cm hosszú. Az a, ami alul van, tudjátok? Na. Az 64 cm hosszú. Csinálom meg. Fücetem nincsen 30 centi. Úgyhogy nagyon jó. Hú, de vállom azt a talált. Ez a falu. Nem az, amit még felfedeztünk, vagy már felfedeztünk. És én, mert hogy nem voltatok itt velem. Még is mostra vagytok. Csak nem vette fel a videó felvevő. Ez az. Bocsánat. Na és itt ez a csém is. Mert nem tud megint nyugtalan lenni. Mert csak a gép, úgyhogy így. Miért nem volt? Most építek házat, kuszolja.
El fogsz benne lenni a videóba, kivágom a hangodat. Én már elvettem meg. Csak még azt is meg kellene tudnom, hogy kell. Második videó, eddig volt pár próba videóval, mennyit adtam, elkezdtem a videót. Bementem a telefonomba a alkalmazásaihoz, és ott elkezdtem görgetni. Most az volt 7 másodperc. Ott van el a kolyunk. Én meg a kártya. Átrakálja összesen. És pont van 68 izém. Szemem. És 64 hamakom. És 8, vagy egy szén kiéget 6. Vagy 8 anyagot. És 4-es szintűek vagyunk. Mi? Nem szabad így beszélni, jó? Ja. Ebben nincs a Nyusz is se láttunk. Jaj, de láttunk már. Most én látom, te még nem. Lehet, hogy rossz lesz a hangminőség, mert Hátunk a kelyház. majd mikrofon kéne. Hát a... Tudod nadrágot csinálni ebben. Nem hiszed nadrágtalan. Már tudtam volna vasból is, csak vasas, az már csak el. Nem tudom beszélni. Tojás. Csirke. Nem hülye a csirke. Adja a kaját. Adom már tojátszot. Hú, de utálom az öcsémet. Ez hülye, az is hülye. Ez öcsémmel lesz. Ez a bátom. Most feküdt rám, úgy ezt látnátok. Most ágyamon fekszek és úgy. Most sós vagyok elmenni a mert a sarokban van tök jól elhelyezve minden. Most rendeztem át. Na bazd meg. Ez pont nem kezdett. Jaj. Töltöttem le ilyen izéket. Mi a neve? Na. Nem jut eszembe. Na. Csengő hangokat. És akkor volt egy olyan, hogy de szép macska vagy Sanyi. Kurva anyádat. Öcsém, szélröltem magát ezen. Akkor meghallgattam. Amúgy azt is az Zergiről töltöm le. Szépen oda ad. Utána beszélj. Na, mindjárt lesz a videó. Daje. Ja, és még el se kezdtük a házépítést. Aha. Most kellene enni fajóit. Ezt a hátszolni kell betett a szóját. Hülye vagy. De szálljál már le rólam. Hülye vagy. Igen. Azt mondja, beteszik. Hülye. Most megpróbáljuk megtervezni a háznak az alapjait. Remélhetőleg következő lesz. Ez ajtó. Menj és mondd meg anyának, hogy játszunk. Na, újra itt vagyok. Igen, így állunk.
benuljak Instagramában. Inkább nem. Hol van a szüdem? Ja. Helyen. Nem tudom, hogy nekem tudom. Nem egy főtő. Hoppá, mekkora lag. Botom bezavart. Fajok. Na, most van nekünk. Mozhatunk. Addig, hogy néz ki. Tényleg nagyon hülye alakja van. De ott még ki fogom hozni úgy. Hát a maszább. Ott jön a zombi. Jön a zombi. Elfoglalt a barkás, azt mondjuk. Most vettem észre, hogy tök halk a telefon. Mikor hangszóróban hallgatom zenét, akkor minden tök hangos. Észrevettél? Beszélhető is, hogy... Kuna. XP. Úgyhogy ez a videó most rövidebb lesz. Bár nem hinnem. Na, hogy tudtam? Meg az a falu. Mama zombi. Jön. Kékelek az ágyból, megtámad a... Genyó. Visszafújja a zombi. Hülye zombi. Nem a zombi. Te akkor azt mondjad. Hány éves vagy? Nem múltásod, nem mondjad. Nem tudok odafigyelni. Enni vagyok most. A cégáját. Itt a szobád. Szobád. Zombi, annyit költsz te is. Meg kéne fullaszni egy pohár vízbe. Mindenki. Meg kéne akni olyan. Akárkám menni. És akkor várjatok tőlem olyan videókat, amikor gépen fogok mesteremcézni. Megdaptozni vagy Rocket League. Vagy azt is le akarom tölteni. G2-ról. Nem akarjuk a picát. Hát nem. Beszámolta. Hülye bosszú. Intro. Kéne az. Beszél hülye bosszú. Nem is mondtam azt, hogy ki vagyok. Ja, mamon. Ezt befejezem, azt vége lesz a videónak. Sajnos. Összehatunk. És ha akarjátok, hogy legyen öcsémmel közös videó. Nem biztos, hogy lesz. Nem, megöltél. Nem. Felmentem hozzá egy szerverre, erre gyémánt karddal, spawnol, hagyom fel. Összehatunk. Na. Összekélyek. Sziasztok! Sziasztok! Bencix voltam. És találkozunk a következő részben. Wow. És hát... Intro!